Szammi árakban. Kétszer egyet is szilvát kér. Minek? Hogy ő minek inni. Egyet az ijegységre, egyet meg fertőtleníteni. Szemed alá nem kellett. Mi van? Ne szórakozzál már velem. Néztél tükörbe? Hogy nézel ki? Mi baj van? Az, hogy toprongyos vagy, mint a kiányzogni. Az én kocsmámban te így nem kapsz semmit. Nekem... It's not until you fall that